Don't bring me down on my knees. My head's still in the clouds. Don't you bring me down. I fly without you, baby. Amikor csalódunk a barátainkban, csalódunk a világban, csalódunk az emberekben, valahol eldöntjük, hogy igazunk van. Én szeretnék egy pár más nézőpontot megmutatni. Nézd meg azt, hogy ahhoz, hogy csalódj, mennyi gondolatodnak kell lenni, mennyi kiszámításodnak, kikövetkeztetésednek, ítéletednek kell lenni ahhoz, hogy abban, amit kivetítettél, hogy ő olyan, és neki azt tartania kellene, hogy ő olyan, az valamiért nem tartja, és ezért te azt mondod, hogy csalódtál benne. Ha nem lenne kivetítésed, ha nem képzelnél senkiről semmit, ha hajlandó lennél jelen lenni mindig azzal, ami van, és nem egy elképzelt világban élnél, akkor tudnál-e csalódni? Létezik-e az, hogy ahhoz, hogy csalódj, valahol össze kell szűkíteni az éberségedet? Össze kell szűkíteni azt, amit valójában tudsz. Ezt tanultuk meg, hogy ne legyünk hajlandóak arra, hogy lássuk, hogy mi is van, próbáljuk pozitívan látni, próbálunk rávetíteni, nem lehet ez még annyira rossz, biztos rossz gyerekkora volt. Nem, biztos még ez, biztos megérteni próbáljuk, biztos, hogy nem annyira rosszul. És ezt addig tartjuk, még egyszer csak összeomlik, és azt tudjuk mondani, hogy csalódtam benne. Csalódtál benne, vagy csalódtál abba, önmagadban, azon részével, hogy nem voltál hajlandó jelen lenni, minden pillanatban, érzékelni, tudni és befogadni azt, ami ott van előtted. Ítéletek nélkül és nézőpontok nélkül. Amikor már megtörténik ez a csalódás, amikor igazából éber leszel arra, hogy itt más is van, mint a te kivetített valóságod, akkor még mindig lehet rengeteg választásod. Mindenhol, ahol eldöntöttük azt, hogy ha csalódtunk valakiben, az azt jelenti, hogy csak elkülönülhetünk tőle. Ha valahol nézd meg, ha csalódtál valakiben és elkülönülsz tőle, akkor valahol még mindig nem vagy hajlandó ránézni, hogy mi van ott. Ha csak az egy választásod van. Mert akkor reakcióba vagy. Csalódtam, reakcióba vagyok, elkülönülök. Ha felteszel kérdést és hajlandó vagy ránézni arra, hogy oké, ez az egész másképp volt, mint ahogy én elképzeltem. Más tudtam én erről, mást érzékeltem én erről. Most ez van, ezt látom, végre látom, nem azt, ami valójában igaz, hanem ami ebben a 10 másodpercben igaz számomra, nekem könnyű, akkor felteheted azt a kérdést, hogy működik-e az nekem, hogy kapcsolódom vele. Működik-e ebben a pillanatban, így, ahogy most ezzel az éberséggel látom, működik-e nekem az, hogy mi most együtt játszunk, együtt teremtünk, megy ez az egész tovább az álomvilágom nélkül is, vagy most nem? De mi van, ha ez nem kell elkülönülni, hanem ez egyszerűen csak egy választás. Nem kell mindig mindenkivel együtt teremtened, de hányszor tartunk fel álomvilágokat azért, hogy fenntartsuk azt, hogy vele teremtünk. Ha hajlandó vagy minden pillanatban ránézni erre, és hajlandó vagy szabadságot adni magadnak, akkor nagyon könnyű lesz igent is mondani egy barátságra, egy kapcsolatra, meg nagyon könnyű lesz nemet is mondani. Ez a választás szabadsága. Ha megvan a totális választás szabadsága, egyre kevesebbet fogsz csalódni. És nyilván ott van a másik oldalán ennek az egész történetnek, amikor csalódnak bennünk. És mi próbálunk ehhez alkalmazkodni, próbáljuk jól csinálni, hogy soha többet ne tudjon csalódni bennem, mert már egyszer csalódott bennem. Próbáljuk jól csinálni, próbáljuk magunkat átalakítani, hogy ne csalódhassanak bennünk. Hajlandó lennél tudni azt, hogyha csalódnak benned, az nem rólad szól. Ugyanúgy, ahogy fordítva nem rólad szólt, ha benned csalódnak, igazából nem rólad szól, hanem mi az, amire ő nem volt hajlandó éber lenni velem kapcsolatban, mi az, amit nem volt hajlandó befogadni velem kapcsolatban, és esetleg az az egy kérdés lehet, amit innen indítasz magaddal, ami nyilván változást hozhat létre, hogy hol nem voltam hajlandó igazán megmutatni magamat neki, aminél ő
belemehetett egy kikövetkeztetésbe, hogy én milyen vagyok, ami létrehozta számára a csalódást. És létrehozta azt, hogy most én vagyok az, akivel csalódtak. Eszközök. Szóval 3 eszköz, amit használhatsz, sokkal több eszköz használhatsz, de most 3 eszköz szeretnék megmutatni neked, amit használhatsz. Az első eszköz az, hogy érdekes nézőpont, van egy ilyen nézőpont, érdekes nézőpont, van egy ilyen nézőpont. Minden, ami a csalódással kapcsolatos, az hajlandó lennél csak úgy ránézni, hogy ez egy érdekesség. Érdekes nézőpont, van egy ilyen nézőpontom, hogy csalódtam benne. Érdekes nézőpont, van egy ilyen nézőpont, hogy csalódod benne. És ezt addig tudod mondani, addig tudsz ezen tűnődni, amíg valóban érdekességé nem válik ez az egész, és valahol felkönnyű. A következő eszköz, amit használhatsz, az pedig az, hogy mi az, amire nem vagyok hajlandó éber lenni, mert eldöntöttem, hogy ha arra éber lennék, egy olyan dolgot kellene megtapasztalnom, amit nem tapasztalhatok meg. Szóval mi az, amire vagy hajlandó éber lenni, amire ha eldöntötted, hogy ha mégis éber lennél, akkor meg kellene tapasztalnod valamit, amit elutasítasz megtapasztalni. Mi van, ha az éberség hoz fel dolgokat, és éberséggel tapasztalsz meg bármit is, az csak könnyebb lehet. És a harmadik eszköz pedig az lenne, hogy mi az az energia, ami lehetek, mi az az éberség, ami lehetek, mi az a könnyedség, öröm, ami lehetek, aminél egyszerűen semmiben és senkiben nem tudok csalódni, hisz mindenre éber vagyok, mindennel jelen vagyok, és mindent befogadok. Totális jelenléttel.